Sziasztok! A mostani videóban az előzőekben már mutatott Commodore 1541-es floppit próbálom meg helyreállítani, kipucolgatni. Nem tudom, hogy kell-e helyreállítani, lehet, hogy rendben van. Egyébként még ő is egy bontatlan garancia matricás darabocska. De addig nem akarom elindítani, még nem látom, hogy ebből a kosz mennyiségből mi van ő benne. Úgyhogy most ezt szét fogom kapni, és akkor meglátjuk, hogy mi a helyzet. Szétszettem most már teljesen a floppy drive-ot. Egyébként nem annyira vészes. Hál' Istennek annyira sok kosz nem jutott bele. Van itt még belül azért, ugye oda tudod potyogni, de a fej sem néz ki vészesen, nem volt rajta túlságosan sok, már így le is kefélgettem, megpucolgattam. Még ezt a részt is kitisztítom nem sokára. És hát itt van a mosodába menő cuccok. Ezért ezt szépen elmosom. És reményeim szerint ezzel a nagyon nagy problémás dolgok nem lesznek. Hál' Istennek. Úgyhogy akkor most elmerítem a mosószeres vízbe. Hát ez is hozzáért kábelhez benne, de ez még egész jó állapotú tényleg. Hál' Istennek. Jó van. Akkor most jön a mosás. Először is elnézést kérek mindenkitől, különösen az erre háklisoktól. Láttam egy-két csatornán vannak ilyen emberkék, akik háklisak a kupiért, de most nagy kupi van mindenáron, el akartam készülni már a floppy meghajtóval. Egész elfogadhatóan szép lett, tiszta lett. Úgyhogy ezt a Retro Bright-ot ezzel se fogom elvégezni, mert jó van ez így. És igazándiból, amin elkeveredtem, nagyon elment egy csomó időm vele, hogy kerestem a soros kábelt, ami összeköti a géppel, és nem találtam meg sehol. Pedig szerintem megvolt, nincsen. És most 2024. december 31-e szilveszter napja van, és elhatároztam, hogy minden áron én most itt szilveszter napján már pedig játszani szeretnék a géppel. Így, de mivel ilyen időpont van, ezért esélyem nincs rá, hogy csatlakozót vagy komplett kábelt, mind a kettő beszerezhető, egyébként ilyet szerezzek. Úgyhogy gyártottam egy házi kis soros kábelt. Hát biztos gagyi, nagyon, de elvileg ez jó lesz, reméljük nem okozok vele kárt. Hát a házát ilyen kiszedett akucelláknak a papír burkolatából gyártottam, ide ezeket a külsőket, az érintkezők pedig antenna, 75 ohmos antenna kábelnek a közepéből van, reméljük jó lesz. Úgyhogy gagyinak gagyi, de lehet, hogy egy estére ez most megfelelő lesz. Na, szóval a lényeg az, hogy akkor most összepakolom a floppit, összeépítem, és akkor utána következik a próba.
okozott túl nagy meglepetést azzal, hogy ez az általam gyártott kis kábel a floppyhoz nem sikerült. Nem lett jó, nem működik vele, legalábbis remélem, hogy csak ez a kábel probléma a probléma. Úgyhogy rendeltem most egy másikat, úgyhogy a tesztelgetés majd akkor következik, ha az megérkezett. Úgyhogy addig másba fogtam, láthatjátok ezt a kegyetlen mennyiségű mocskot itt. Hát ez nem más, mint a műgyanta ő belőle. Hát kivésegettem, amennyire tudtam. Teljesen nem sikerült. Közben azért itt sikerült eltörnöm, elrepesztenem, de hát egész jól össze lehetett rakni. Szerintem jó lesz ez így. Mindjárt mutatom egy kicsit közelebbről is, hogy mire jutottam bele. Na, tehát akkor itt látszik, hogy itt sikerült kivésnem. Ez a rész itt a trafó, 220-as rész, ez a 2 a AC9 volt, és itt még a tekercsről 3 szál jön be magára az elektronikai panelre. Hát itt van, ott talán látszik a csavar, hogy átjön a panelen, ezen az oldalon van itt a 3 lába a 7805-ösnek. Végül is, és ugye a DC 5 volt pedig itt jön ki. Végül is nem volt semmi baja, hát ezt ennél jobban, mint látszik itt is. Tehát az elektronikai alkatrészek ezek teljesen el vannak merítve ebbe a gyantába, tehát tovább körbe van egy nagy hűtőborda, de az egész belül is ki van öntve ezzel, úgyhogy ezt tovább nem lehetne bontani, már csak roncsolással. De meglett a hiba, itt ez a szál, gyakorlatilag itt valami, illetve nem is itt ez a szál, hanem itt ez a része, itt elvileg a 4 lába, ez valószínűleg az egyenirányító Grace híd lehet, itt ez a lábnál valahogy lejött, elengedett, és úgy éppen, hogy érintkezett, és itt emiatt valamilyen nagyon forrósodott az egész. Annyira nem méregettem, hogy működik, mint működik, miért kell 3 szál, de nem is lényeg. Ezt visszaforrazgattam, és onnantól kezdve gyönyörűen megvan az 5 volt. Tehát ez így működik. Így, hogy itt mellette most van légrés is, maga a panel jobban fog tudni hűlni. Ha meghalna esetleg a 7805 vagy valami bármi ezen a panelen, hát még akkor meg lehet ezt próbálni úgy, hogy leforrazgatom a trafónak a lábait, hogy legalább a trafónak ne legyen baja, és ezt a részt így komplet leválasztani, kivésni belőle valahogy. Talán meg lehetne még azt oldani, hogy ne sérüljön a ház nagyon, és akkor ide beépíteni egy 5 voltosabb részt. De ez így most jó lesz. Úgyhogy hát látszik itt. Ez egy része csak, nem minden. Volt ennél sokkal több, de sikerült megoldani. Egyébként nem szokták ezt a szakik, van a CommodoreService.hu is, ők sem vállalni, azt mondják, hogy ők építenek egy újat, mert ezt emiatt nem lehet. Na hát azért nekem ennyire sikerült így kivésnem és így megjavítanom, úgyhogy gyakorlatilag így eredeti marad a trafó is. Hát a kosz még mindig rajta van, de mindegy, azt majd lepucolom. Az a lényeg, hogy most már működik gyönyörűen. Úgyhogy ez is akkor elkészült, végül is akkor a töltőjavításról nem fogok csinálni, vagy a tápjavításról nem fogok csinálni külön filmet, mert ez nem lenne egy hosszú művelet, úgyhogy ez ide belefér. Na, úgyhogy akkor ez a táp is gyakorlatilag elkészült, még visszaragasztom az alját, és akkor vidáman üzemelhet tovább. A C64G-s javításom videója végén mutattam nektek egy Commodore SFD 1001-es floppy meghajtót. Ott kérdeztem tőletek, hogy mi lehet ez, vagy hogy működik ez, mert nem igazán tudtam. Azután utána néztem, és megtaláltam, hogy ezt eredetileg a Commodore VIC-10-hez és VIC-20-hoz gyártották, ha jól láttam.
És történt esemény is, mert a Google-ös keresésem során egy jófogásos hirdetést is feladott. Ott abban pontosan egy ilyen SFD 10.01-est kerestek. Fölvettem a kapcsolatot az emberkével, hogy meg mint. Magyarországi árat nem találtam, mert nem árultak ilyet. Árulnak még sok Commodore-os cuccot, de ilyen nem volt fönn. Úgyhogy eBay-es árakat láttam. Az emberkével beszéltem, azt mondtam neki, hogy hát eBay-es árat én azt találtam és azt képzelek el. Ő mondta, hogy hát ő az eBay-t nem nézegeti, mert ez magyar piac, stb. Na mindegy, addig tárgyaltunk, még tudott mondani olyan árat, ami még az eBay-es árnál is jóval jobb volt, úgyhogy megegyeztünk, és így hát elkelt az SFD 10.01-es. Viszont azért cserébe én is vásároltam tőle, mert tőle rendeltem a 1541-es floppyhoz adatkábelt, soros kábelt, úgyhogy megnézzük most akkor, hogy ezzel működik-e a gépecske, vagy illetve hát a 1541-es, amit sikerült megpucatálnom. Reménykedem nagyon, hogy működni fog. Egyébként még az SFD 10.01-esbe találtam egy ilyen régi floppy lemezemet, amin voltak programok, úgyhogy ki tudtam próbálni, a meghajtó tökéletesen működött, és ezeket a programokat így már a magnóra, kazettára ugye betöltve, visszamentve föl tudtam venni, úgyhogy kiderült, hogy a magnó is teljesen jól működik, szépen föltettem ezeket a programokat, úgyhogy hál' Istennek a magnó is jó, azt is csak meg kell pucebáljam. Megmondom, valószínű ezeket a kis elektronikákat, ha már beleépítgettem, és még a furatot is megcsináltam a lednek, ezeket megpróbálom helyreállítani, hogy úgy működjenek, ahogy én azt annak idején elképzeltem. Igaz, ez nem gyári, de már így is meg lett változtatva egy kicsit a külseje ezzel a lukfúrással. Úgyhogy hál' Istennek a magnó is jó, most már csak jó lenne, hogyha a floppy is jó lenne. Úgyhogy mindjárt meglátjuk. Most már összerakva akkor minden. Bedugtam a 1541-est is a gépbe az új kábellel. Találtam is hozzá egy régi Commodore Model 1541 test demo diszkettet, úgyhogy ezzel teszek próbát. Hát először bekapcsolom, kicsit fölpörgeti a motort, és beáll, elvileg működik, és akkor Messző 8, és akkor nézzük. El is indul, szépen olvas, tölt, be is töltött. Ott van minden, ami rajta van. Próbáljuk meg, van itt egy Performance Test nevezetű kis program. Jó, elindítom. Olvasgat. Nagyon klattyorog. Hát nem tudom. Aha, valami nem okés. Nem tetszik neki. Hát igen, nem találja a fájlt, miközben kilistázta. Tehát valami olvasási probléma van bizony. Hát most próbálok, és villog is itt a olvasó lett, tehát ez igen. Na akkor mindegy, megpróbálok egy load address. Notes. File not found erről. Ez se.
Próbáljuk meg betölteni még egyszer az egészet. Tölt, most írja, hogy tölt, vagy kész is. Ott van minden. Hát érdekes. Header change. Jó. Aha, már kattog az egész. Hát érdekes. Na, itt valami gond van. Igazság szerint a fejet nem tisztítottam le, nem akartam hozzányúlni, úgyhogy akkor most megy vissza az asztalra, leszedem ismét a fedelét és megpróbálom megtisztítani a fejet. Úgyhogy ez jön. Látjuk, hogy nem file not found, tehát ez nem valami gond van a kis kütyüvel. Hát akkor szétszedtem, újra levettem a tetejét, itt van a fej, és akkor én ezt itt szépen megpróbálom egy kicsit megmosodázni. És a koholos tisztítószerrel. Jó. Reméljük, ez jó lesz. Még annyit megteszek, hogy kis szilikonzsírral finoman bekenegetem a fejnek a pinnyét. Hát ha kicsit akad vagy valami. Remélem nem kenem most össze ezzel a szilikonzsírral mindjárt frissen lepucolt fejet, de nem kentem össze. Jó. Talán jó. Itt a futó része. Futócsapárgyakán. Jó. A hastagon nem akarom, mert esetleg a port összeszedi, aztán csak húzogatja magán. Úgyhogy hát itt a olvasófej maga, az a fehér ott középen, a feketében a középen az. Úgyhogy hát reméljük elég lesz neki ennyi. Tettem egy próbát, így egy leszedett fedéllel. És hát nem a fejkoszosság a probléma, hanem az, hogy meg sem mozdul a fej. Mégpedig ahogy én nézem, maga a motor az mozog, mozdulna. Itt ez a átadó vagy segédkerék, ez ugyan forog, de nekem ez nagyon, nagyon szorosnak tűnik. Ez mintha szorulna. Ezt nem tudom még, hogy levenni nem feltétlenül venném le. Úgyhogy ezt valahogy ki kéne még okulálnom, hogy hogyan indítom be, hogy rendesen forogjon, és akkor szerint, mert ugye ez, itt van maga a motor, ami vinné, és ezen a fém szalagon keresztül, ide van rárögzítve a fejtovábbító, az vinné a fejet. De így nem viszi a fejet, és így értelemszerűen nem tud beolvasni. Pont abban a pozícióban van a feje, ahol a lemezen lévő alapkönyvtárat be tudja olvasni, de onnantól kezdve semmi más sajnos, mert nem mozdul meg. Úgyhogy erre most kitalálok valamit először is. Na kérem szépen, megvan a problémának a lényege, és nem is ez a kerék a probléma, hanem nem tudom, meg tudom-e mutatni, hogy itt a tengely, látszik? Nem tudom, hogy mutassam. Lehet, hogy így esetleg jobban. Na, hozok valami mutatószerszámot. Jaj, mindent fölborítok. Itt ezen a ponton állt meg, itt állt a maga a fej, és itt bizony
rozsdás, alározsdásodott, vagy kosz, nem, lejön ez, kosz. És ez teljesen megragasztotta az egészet. Meg kellett egy kicsit erőltetnem, hogy onnan kiugorjon. A másik oldalon nem látok ilyet, úgyhogy hát ez volt a probléma, hogy ez a kosz vagy nem tudom én mi. Hát, annyira lehet, hogy remélem, hogy látszik valamennyire. Na ezt akkor most lepucebálom. Rozsda is az szerintem. Ezt most lepucebálom, és akkor utána jön a újabb próba. Szerintem most már így meg fog mozdulni a fej. A fáradozásaim sikerrel jártak, szépen mozog most már a fej. Elsőre mondjuk még megakadt egyszer, aztán bepozícionálta magát, és úgy nyilván a szilikonzsírral átkente magát, és most már szépen működik. A csomagomban találtam egy 1541-es teszt floppy diszket. Ezt most be is teszem és elindítom. Na, hát eddig ez működött, ugye már azt láthattuk. Az alapkönyvtárat ugye be tudta olvasni, és azt mondja, hogy csináljunk, de csak van egy performance test nevezetű dolog, ilyenkor leteszteli a mechanikát, és csinál egy lemezen egy formázást is, és akkor azt mondja, hogy ezt. Jó, ezt elindítom. Be is töltötte, már ez tudott ilyet kapásból. Azt mondja, hogy rán, és akkor most kéne behelyezni egy üres lemezt mondjuk. Ezt beteszem. Jó. És akkor return és elindítja. És már csinálja is a dolgot. Azt mondja, hogy 80 másodperc. Azt mondja, hogy próbálok egy ráközelíteni. Szépen láthatjuk, ahogy megyeget a kis fejecske végig a lemeznek a sávján. Szépen csöndes is, nincs semmi durva hangja. Hál' Istennek nem egy nagyon használt darab. Remélem látszik, hogy a fejecske jövöget szépen előre. Úgy. Finom kis kattanásokkal. Gyönyörűen csinálja a dolgát. Na most fájlokat ír föl, azt írja. Mechanikai teszt van, úgyhogy fájlokat ír föl. Mondom, ez 80 másodperc, de hát ez fontos, hogy meglegyen. És ugye ez az első elindult kis program maga a tesztlemez. Utána van nekem egy C64 tesztlemezem is, az hangtesztől elkezdve mindent meg tud csinálni, úgyhogy így utólag meg lehet csinálni még magának a gépecskének is a különböző tesztjeit. Mindenfélét írogat közben, azt most nem tudom mutatni, mert itt a fejet nézzük inkább. Lehet, hogy kéne egy kétkamerás felvételi módot is most már kitalálnom. Van két kamerám, éppenséggel lehetne. Na, közben itt mindenfélét írogat, és hát el is készült, úgy nézem. És ha jól látom,
Semmiféle hibát nem talált. Úgyhogy a lemez is rendben van, és a meghajtó is, hál' Istennek. Na, úgyhogy úgy néz ki, hogy lesz ebből a kis floppiból valami. Na, hát akkor mindig ezzel a naval kezdek. Kéne valami más kitalálnom, akkor most beteszem a C64 demo diszkettet, és megnézzük, hogy mi van rajta. Nagyon kis finom hangja van a floppinak. Hát mondjuk nézzük meg hangot, mert ugye a hang volt ugye a probléma. Nézzünk egy hangot. M1 Music. Jó, elindítjuk. Na, nem találta az M1 Musicot. Hát miért nem? Próbáljuk meg akkor a M2 szintetizert. Na. Na, mindent beírok. Szintet. Na. Fura egy szó. Bénázok itt, mint állat. Én nem találja, rossz lehet ez a lemez? Még egyszer megpróbálom az egész lemez betölteni. Lehet, hogy lemez hibás. Hadd menjen végig. Próbáljuk meg ezt a demo egyet. Na, mindig meglögdösöm a kamerát is. Na, ezt megtalálta. Lehet, hogy van lemezhiba. Elindítjuk. Na. Megy, de hang az nincs. Hangot nem fogom tudni kipróbálni. Hát betoljok. Jó. Ezt megállítottam. Na mindegy. Jó lenne valami hangosat, ha sikerülne. Megpróbáljuk ezt a musicot. Ez csak ennyi music. Na ezt remélem, betöltötte. Na. Hát itt valami probléma van a lemezzel, én szerintem, mert programba ír hibát, nem a lemezzel. Hát, ezek több mint 30 éves lemezek sajnos. Piano. Hát nem férek itt el, hogy látszódjon minden, egyfolytában lögdösöm a kamerát. Na, ez elindult. Mit kell csinálni? B, meg ilyenek. Vagy mit kell itt? Na, nagyon
azért az. Lehet váltani. Na, megnézhettük, hogy van hang. Úgy látom, mindig be kell a lemeztartalmat tölteni, mert különben nem megy. Lehet, hogy a 1541-esnek a tesztlemezéről kéne, van ott valami igen, lemez vizsgáló, ami talán nem formázó. Na mindegy. Még egyszer megpróbálom ezt a M2 szín ler. Megtalálja és be is tölti. Jött a loading. És el is sikerül, is kiírja, hogy kész, és akkor most beindulom rán az indítás. Na most elindult. De ez ugyanaz. Ja nem teljesen ugyanaz. De gyakorlatilag ugyanazt csinálja. Na, van hangunk. Most másodjára elindult, érdekes. Akkor megpróbálom az előzőt is, az M1-est. Na. Jó. Nem tudom a nevét megjegyezni, úgyhogy kénytelen vagyok ezt mindig megcsinálni. De itt most megállítom, és az M1 Music. Musik. Jó. Ezt is megtalálja, betölti, tehát nem az olvasóval van a baj. Na ez is most elindult. Érdekes. Bitte vártam, ez német. Music demo. És mire várunk vajon? Nem. Nem nagyon indul el. Na. Hát lassú ez a gép, na hát. 64 kilobájt és az egyebek. Úgyhogy most a floppy videóba sikerül igazán letesztelni a C64-esnek a hangját. Hát ez a szép polifónikus hangok. Na, akkor működik, hál' Istennek. Hopp, ez jó beakadt. Az utolsó hang érdekes. Elindítom a betöltést. Akkor se áll le. Ez jó beakadt. Na, erre kíváncsi vagyok a kilistázásra se. Hát... Jó van. Na mindegy, akkor leállítom. Na, hát így elfelejtette. Hát meg kell tanulni még vissza ezeket a régi dolgokat, hogy működtek. Na, úgyhogy gyakorlatilag a teszt is elkészült. A kis 1541-esnek a burkolatát is visszatettem. Szerintem egész szép állapotba került és rendben működik. Úgyhogy úgy gondolom, hogy befejezetnek tekinthetjük ezt a projektet is. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy velem tartottatok, és megnéztétek a kis videómat. Folytassuk majd legközelebb. Még nem is tudom, hogy melyik egységgel. Gondolkodtam a Commodore tápjának, ugye megcsináltam és működik, de hát állítólag a
C64-esek belül nem nagyon védettek túláramokra, és ugye ez a 7805-ös IC, ez, mint már említettem, eléggé haldoklós dolog, és előfordulhat, hogy nagyobb feszültséget enged rá a gépre, és ez megöli belül. Az egy nagy költség, úgyhogy lehet, hogy ezt a 7805-öst valahogy kiszedem abból vagy lekötöm erről a panelről, mert ugye teljesen be van öntve, viszont mellé befér egy ilyen kapcsoló üzemű, gyakorlatilag 7805-ös lehet készen is kapni, ami egy sokkal stabilabb kis szerkezet. Lehet, hogy beszerzek egy ilyet és azt beleépítem. Van még hátra a magnó is, ott is vannak fejleményeim azért már. Úgyhogy még egyszer köszönöm a megtekintést. Ha tetszett, lájkoljátok, ha nem tetszett, nyugodtan diszlájkoljátok, szóljatok hozzá, gondoljátok, illetve osszátok meg. És sziasztok! Kellemes napot mindannyiótoknak!